Hello és üdvözöljük mindenki a mai előadás. Izgatottan várom, hogy itt legyetek, amikor egy elkeseredést és gyakran alulértékelt témát fedezünk fel, a mitológia tanulásának jelentőségét. Először is nézzük meg, mit értünk a mitológia alatt. Alapvetően a mitológia a mítoszok bátgyűjteményéhez hagyományos történetek, amelyek generációk szerint örökhatták. Ezek a történetek gyakran magyarázzák a jelenségeket, megvilágítják az emberi tapasztalatokat, és magukban foglalják a kultúra értékeit és hímét. Ebben az előadásban belemerünk abba a sokoldalú szeretekbe, amelyeket a mitológia az életünkben játszik. Lehet, hogy azon tűnődön, miért van időnk a mitológia tanulmányozására egy gyorsan modernizáló világunkban. A válasz abban rejlik, hogy ezeknek mély meglátásai nyújtanak nekünk magunkról és társadalmunkról. Ahogy ezt kioktatni fogjuk, azt fogjuk fedezni, hogy a mitológia hogyan befolyásolja életünk különböző aspektusait a művészettől és az irodalomtól a pszichológián és az oktatáson. A mítoszok az erkölcs, az identitás és az emberi tapasztalat megértéséhez. Ezek segítenek a kulturális normák kialakításában, és gazdag történeteket biztosítanak, amelyek az időtérben rezonálnak. Ennek az előadásnak a során a mitológiához kapcsolódó különböző témákat tárunk fel, beleértve azt is, hogy milyen szerepet játszik a kulturális identitás alakításában és annak relevanciájában a modern társadalomban. Azt is meg fogjuk oldani, hogy a mitológia hogyan fejlődik és alkalmazkodik a kortárs kontextusban a körülünk lévő világ visszatérésében. Meghívom Önt, hogy vegyen részt ebben az előadásban. Gondoljon a mitológiával kapcsolatos saját tapasztalataira, történeteken, filmeken vagy más kulturális kifejezéseken keresztül. Fontolja meg, hogy ezek a narratíva hogyan befolyásolja a perspektíváit és értékeit. Összefoglalva, ez az előadás célja, hogy megvilágítsa a mitológia tartós erejét, és arra ösztönöz minket, hogy felismerjük a mai életetünk relevanciáját. Induljunk el együtt ezen az úton, és merüljünk mélyebben a mitológia világába. Ez a csatorna különböző tudományos témáknak szentelt, mint például a filozófia, az irodalom, a történelem, a retorika, a nyelvek, a matematika és a tudomány. Az ötlet az, hogy elősegítsék a tanulást minden olyan témában, amely jól lekerekített oktatást biztosít a hallgatóknak. Csatlakozzon hozzám, amikor előadásokat tartok ezekről az érdekes témákról, és így tovább. Minden előadáshoz ingyenes könyvek és hangos könyvek állnak rendelkezésre. Töltsön le ingyenes e-könyveket és vagy hangos könyveket minden előadáshoz a https://peppershop.leslie.ca címen. Elkötelezettek vagyunk, hogy ezeket az előadásokat teljesen ingyenesen biztosítjuk. Ha értékesnek találja őket, és segíteni szeretne nekünk küldetésünk folytatásában, kérjük, fontolja meg egyszeri adományozásra a https://peppershop.leslie.ca per coffer címen, vagy csak $2 https://peppershop.leslie.ca per elperzvosz. Elsődleges forrásokként a mítoszok közvetlen betekintést nyújtanak az ősi népek gondolkodási folyamataiba, kulturális gyakorlataiba és társadalmi struktúráiba. Nem csupán népmesek vagy fantasztikus történetek, hanem idők történelmi valóságát és kulturális paradigmáit is magukba. A mítoszok vizsgálata lehetővé teszi a tudósok számára, hogy rekonstruálódjanak az élet szempontjait, beleértve vallási hitek, a mítoszok gyakran megszemélyesítik az isteni lényeket, és kifejezik az emberek és az isteni közötti kapcsolatot, lencsét kínálnak arra, hogy a közösségek hogyan értsék meg a spiritualitást és a szentet. Társadalmi struktúrák, a mítoszok fényt deríthetnek a családi hierarchiákra, a nemi szerepekre és a hatalom dinamikára egy társadalomban. Például az istenek és istennők szerepei és ábrázolásai gyakran vissztanták a társadalmi elvárásokat és normákat. Kulturális értékek, narratívákon és archetiós karaktereken keresztül a mítoszok tükrözik a kultúra által értékeket, például a bátorságot, a becsületet és a hűséget.
A mitológia egyik elsődleges célja, hogy magyarázatot adjon a világegyetem és az élet eredetére. Sok kultúrának vannak olyan teremtési mítoszai, amelyek megmagyarázzák, hogyan jött létre a világ. Például a mezopotámiai Enoma el is leírja a világ teremtését a kaotikus vizekből, illusztrazizálva az ősi elképzeléseket a rendről és a káosztól. A mítoszok gyakran próbálják leírni a természeti eseményeket. A mennydörgések, a földrengések és a változó évszakok az istenek vagy mitikus lények cselekedeteinek tulajdoníthatók. Például az ókori görög mitológiában Zeusz isten a mennydörgéssel társult, és úgy vélték, hogy szabályozza a viharokat. Az ilyen történetek a korai próbálkozásokat tükrözik, hogy megértsék az egyébként megmagyarázhatatlan jelenségeket. A mítoszok történelmileg döntő szerepet játszottak a társadalmak erkölcsi és etikai kereteinek alakításában. Olyan narratívát nyújtottak, amelyek leckiket tanítottak a viselkedésről és a következményekről. Tanulságok és példások sok mítosz tartalmaz erkölcsi leckéket, amelyek figyelmeztető mesékként szolgálnak. Icarus története, aki a figyelmeztetések ellenére túl közel repült a naphoz, szimbolizálja az önhitság veszélyét és a mértékletelés fontosságát. Közösség és eltartozó, a mitoszok gyakran erősítik a közösség és a kollektív identitás fontosságát. Közös értékeket és ideológiákat fejeznek ki, amelyek segítenek összekapcsolni az egyéneket egy társadalomban. Alapvetően a mítoszok történetmesélési keretként szolgálnak, amelyen keresztül a kultúrák bemutatják alapvető ötleteiket. Ezek a hagyomány erőteljes edényei bemutatva, hogy az emberek hogyan értik meg létezésüket egymással és az univerzummal kapcsolatban. A mítoszokat kulturális kontextusukban kell megvizsgálni, amely magában foglalja az őket alakító történelmi, társadalmi és környezeti tényezőket. Minden mítosz nem csak az alkotók képzeletét tükrözi, hanem a közösség kollektív tapasztalatait és küzdelmeit is. Tekintsük a görög mitológiát, amely olyan történetek gazdag kárpitját kínálja, amelyek kiemelik az ókori görög társadalom értékeit és hiedelmeit. Tisztelet és bátorság, ezek az értékek számos görög mitoszban kiemelkedő fontosságúak. Az olyan hősök, mint az Achilles és az Odysseus példáznak az erő, a bátorság és a hűség eszmére. Utazásaik gyakran olyan küldetéseket foglalnak magukban, amelyek próbára teszik bátorságukat és eltökéltségüket, tükrözve a társadalom elismerését a hősi okiratok iránt. A húb és következményei a görög mitoszok figyelmeztető mesékként szolgálnak az önhittség veszélyeiről vagy a túlzott büszkeségről. Az olyanok, mint a King Creon és az Icarus, demonstrálják az arroganciát követő potenciális bukást és a korlátok felismerésének hiányát. Ezeknek a következményeknek a bemutatására a görög mitoszok erkölcsi tanulságokat kölcsönöznek közönségüknek, hangsúlyozva az alázat és az öntudatosság szükségességét. A mítoszok betekintést nyújtanak abba is, hogy a különböző kultúrák hogyan értelmezik a kozmosz és az emberiség szerepét. Sok kultúrában a mítoszok tükrözik az emberi ügyeket befolyásoló istenek panteonjának hitét. Például a hindu mitológiában az olyan istenségek, mint a Visnu és a Siva, a kozmológia és az erkölcs különböző aspektusait képviselik, befolyásolva, hogy a közösségek hogyan értik az egzisztenciális kérdéseket és célt. A mítoszok gyakran illusztrálják a jó és a rossz, a káosz és a rend közötti küzdelmeket, tükrözve az emberi tapasztalatot. A mitológiai karakterek tárgyalásai és megpróbáltatásai szimbolizálhatják a nagyon is valós kihívások, amelyeket a társadalmak elviselnek. A mitológia hatása túlmutat az irodalomon és a történetmesélésen, mélyrehatóan alakítja a művészetet és a társadalmi normákat egy kultúrában. A mitológia témái és szereplői számtalan műalkotást inspirálnak az ősi szobroktól a modern filmeken át. A mítoszok vizuális ábrázolásának kulturális értékeket és imakat közvetít, lehetővé téve a társadalmak számára,
hogy összetett ötleteket közvetítsek a képeken és szimbólumok között. A mítoszok a társadalmi normák és az erkölcsi kódexek megerősítését szolgálhatják. A társadalom elvárásait fejezik ki a viselkedés, a kapcsolatok és az igazságosság tekintetében. Például az istenek történetei a norsei mitológiában megerősítik a közösségi értékeket, például a becsületet, a hűséget és a rugalmasságot a csapásokkal szemben. Mélyebbre ásnak az időtlen témák az orális hagyomány, a szórakoztatás és az eszkapizmus fogalmába, ahogy a mitológiához kapcsolódnak. Elemek mindegyike hozzájárul a mitológiai történetek tartós hatásához és relevanciájához a kultúrákban és a generációkon keresztül. A mitológiai történetek gyakran alapvető emberi tapasztalatokba és érzelmekben merülnek, időtlen témákat fedezve fel, amelyek a kultúrák és korszakok rezonáló időtlen témákat tárnak fel. A mítoszok gyakran felfedezik a romantikus szerelmet, a családi kötelékeket és a kapcsolatok összetettségeit. Például Orpheus és Euridice görög mitológiából származó epikus szerelmi története rávilágít arra, hogy az ember milyen messzire megy a szerelemért, és a veszteség tragikus következménye is. A szeretetnek ez a témája mind az örömteli, fájdalmas, számtalan kultúrán keresztül viszont. Sok mítosz foglalkozik a veszteség témájával, akár egy hős halálával, egy szeretett ember távozásával, akár az ártatlansággal. A Sumi mítosz Inanna leereszkedéséről az alvilágba egy erőteljes narratíva a veszteségről és annak életről és halálról, tükrözve azt a közös emberi félelmet, hogy elveszítjük azt, amit ápolunk. A mítoszok gyakran ünneplik a bátorságot és a bátorságot a csapásokkal szemben. Az olyan hősök, mint Herkules és Beowulf bátorságot példáznak, amikor félelmetes ellenfelekkel szembesülnek és ijesztő feladatokat vállalnak, inspirálva a közönséget, hogy felkarálják a rugalmasságot a saját életükben. Az áldozat témája számos mítoszban kiemelkedő, ahol a karakterek valami értékeset adnak fel egy nagyobb jóért. Ez a téma látható Prometheus történetében, aki dacol az istenekkel, hogy tüzet hozzon az emberiségnek, és nagy büntetést vállal önzetlenségéért. Az ilyen narratívák elgondolkodnak az áldozat jelentéséről és annak erkölcsi következményeiről. Ezek az egyetemes témák kultúrákon keresztüli kapcsolatokat alakítnak ki, lehetővé téve a mitológiai történetek számára, hogy mélyen rezonáljanak a különböző közönséggel. Függetlenül attól, hogy eredetükről van, az emberi tapasztalat alapvető szempontjaival foglalkoznak és örökre relevánsak. A szájhagyomány döntő szerepet játszott a mitológiai történetek megőrzésében és átadásában. Az írott nyelv megjelenése előtt a társadalmak a történetmesélésre támaszkodnak, hogy közvetítsék kulturális narratívájuk, értékeik és történelmi. A mitológiai történetek a közösség érzését és a közös identitást közvetítik. Ahogy generációkon keresztül örökhagyták őket, kapcsolatokat ápoltak a közösség tagjai között, és megerősítették a kulturális örökség kollektív emlékét. Ez a szóbeli hagyomány lehetővé tette a társadalmak számára, hogy megőrizzék értékük és hiedelmeik folytonosságát. A szóbeli történetmesélés eredendően alkalmazkodik, lehetővé téve a narratívák fejlődését az idő múlásával. Ahogy újra elmondták, a történeteket úgy lehetne módosítani, hogy tükrözzék a változó kulturális kontextusokat, erkölcsi leckéket vagy új társadalmi valóságokat. Ez a rugalmasság segített abban, hogy a mítoszok relevánsak maradjanak a társadalomban belüli átalakulások ellenére. A szájánákévelés gyakran közös élmény, amely olyan teljesítményi szempontokból, mint a ritmusok, énekek és gesztusok. Az ilyen előadások lenyűgözik a közönséget és ösztönözve az aktív részvételt, ezáltal növelve a történetek érzelmi hatását és elmélyítve kapcsolatukat a hallgatókkal. Eltekintve erkölcsi és kulturális jelentőségüktől,
A mitológiai mesék a szórakozás és a menekülés egyik formájaként szolgáltak, és a közönségnek szünetet kínáltak mindennapi életükből. A mitológiai történetek gyakran szállítják a közönséget az istenekkel, szörnyekkel és rendkívüli kalandokkal teli fantasztikus világokba. Ez a menekülés a képzeletbeli birodalomban lehetővé teszi a hallgatók vagy az olvasók számára, hogy olyan kalandok és hősiesség témáival foglalkozzanak, amelyek felemelik szellemüket és képzeletüket. A valóság tükröződése, míg a mítoszok menekülést biztosítanak, a társadalmi valóságok és az emberi küzdelmek tükröződéseként is szolgálnak. A közönség vigaszt találhat a mitológiai kontextusban dramatizált kihívások megtekintésében, lehetővé téve számukra, hogy közvetetten szembesüljenek és feldolgozzanak tapasztalataikat. A mitológia a művészi kifejezés számtalan formáját inspirálta, az irodalomtól és a színháztól a vizuális művészetek és a modern médiák számára. Ezek a mitológiai történetek adaptációi és értelmezései továbbra is a kortárs közönséget vonzják és szórakoztatón, megőrizve az ősi narratívák életben az új kreatív médiumok révén. Összpontosítsunk három kiemelkedő archetípusra: a hős utazására, a trickster figurára és a Vise mentorra. E régészeti cikkek mindegyike nem csak az emberi tapasztalatok jelentős mintáit foglalja magában, hanem erőteljes rezonanciát is megtart a kortárs kultúrában és a személyes fejlődésben. A Heros Journey a Josep Campbell tudós által azonosított narratív struktúra egy időtlen keret, amely leírja a hős által vállalt transformatív küldetést. Ezt az archetípust olyan figurák példázzák, mint Herkules, Odysseus és számtalan más a mítoszban és az irodalomban. A Heros Journey általában olyan szakaszokat tartalmaz, mint a kalandhívás, a kihívásokkal való szembenézéssel, a szövetségesek segítségének fogadása és a hazatérésének végső soron átalapult. Ez a cikcaktikus utazás hangsúlyozza a személyes növekedést, az ellenálló képességet és az identitás keresését. A Heros Journey továbbra is rezonál a kortárs történetmesélésben, filmeken, regényeken és személyes narratívákon keresztül. Olyan karakterek, mint Katniss Everdeen, az Éhezők viadala és a Harry Potter megtestesítik az archetípusos hős küzdelmét és győzelmét. Ezek a történetek arra ösztönzik a közönséget, hogy reflektáljanak saját kihívásaikra és törekvéseikre, arra inspirálva őket, hogy a növekedés és az önfedezés útjára lépjenek. Ahogy az egyének saját utazásaikban navigálnak, legyen az a karrierfejlesztés, a személyes kapcsolatok vagy a nehézségek leküzdése, a hős Journey emlékeztet arra, hogy az átalakulás gyakran a kitartás és az önreflexió révén érik el. Az archetípus megerősíti azt az elképzelést, hogy mindenkinek megvan a lehetősége arra, hogy saját jogán hős legyen. A trickster egy sokrétű alak, amely számos mitológiai hagyományban található, beleértve a Loki a Norse mitológiában és az Anan és a nyugat-afrikai folklóréban. Ez az archetípus gyakran megtestesíti a ravasságot, a szellemességet és a társadalmi normák kihívását. A trükkmesterek megzavarják a konvenciókat, megkérdőjelezik a tekintélyt és felfedik a képmutatást. Gyakran használják a humort és az okosságot a kihívások navigálására, kiemelve az emberi hibákra és a társadalmi abszurditásokat. Játékos természetük arra ösztönzi a közönséget, hogy nézzenek túl a felszínen és kritikusan tükrözzék a megállapított normákra. A mai világban a trickster figurák láthatók a média különböző formáiban, az irodalmi és filmes szatirától a komikusokig, akik megkérdőjelezik a társadalmi elvárásokat. Az olyan alakok, mint a Joker a Batman francisában, példáznak a trickster összetett természetét, elmossa a hős és a gazember közötti határokat, miközben kritikus kommentálta a társadalmat. A tricksters jelenléte emlékeztet minket a hatóság és a status quo megkérdőjelezésének fontosságára. A rendszerek megzavarására való képességük ösztönzi a kreativitást és az innovációt,
és arra ösztönzi az egyéneket, hogy gondolkodjanak a megállapított kereteken kívül. Egy gyorsan változó világban ezt az archetípus relevanciáját hangsúlyozza az alkalmazkodó képesség, a humor és a rugalmasság szükségessége. A viselmentor a mitológia és a történetmesélés kulcsfontosságú archetípusa, amely útmutatást és tudást képvisel. Ez a karakter gyakran megjelenik a hős utazásának kulcsfontosságú pillanataiban, bölcsességet és támogatást kölcsönözve. A bölcs mentorok a formában változnak, a bölcs öreg varázslótól, mint Gandalf, gyűltek urában a tapasztalt tanárokig, akik életórákat kínálnak. Szimbolizálják a másoktól való tanulás fontosságát és a mentorálás értékét a személyes és szakmai növekedésben. A kortárs környezetben a mentorok létfontosságú szerepet játszanak az egyének útjának kialakításában, akár formális mentori programok, oktatási környezetek vagy szakmai környezetek révén. A viselmentos által kínált tanulságok segíthetnek az egyéneknek a kihívások navigálásában, a bizalom kiépítésében és a kritikus gondolkodási készségek fejlesztésében. A bölcs mentor archetipusa kiemeli az útmutatás és a tanulás fontosságát a tapasztalattal rendelkezőktől. Egyre összetettebbé válik, az egyének jelentősen profitáljanak a mentorok bölcsességéből, akik perspektívát, betekintést és bátorítással szolgálhatnak utazásaik során. Az írott nyelv megjelenése előtt a szóbeli hagyomány volt a történetmesélés elsődleges eszköze. A mítoszokat történeteként, dalokként és versekként közvetítik, és a kulturális örökség gazdag kárpitját hozták létre. A szóbeli hagyományok különböző történetmesélési technikákra támaszkodtak, mint például az ismétlés, a ritmus és a rím, hogy fokozzák a memóriát és a közönség elkötelezettségét. Ezek a technikák megkönnyítve a történetmesélők számára, hogy emlékezzen az összetett narratívákra, és hogy a közönség megragadja és megossza őket. A mítoszok a szóbeli hagyomány részeként elengedhetetlenek voltak a tudás, értékek és hiedelmek átadásában egyik generációról a másikra. A közösségi összejöveteleken gyakran elmondták a történeteket, megerősítve az identitás érzését és a közösségen belüli hovatartozást. A szájhagyomány eredendően folyékony, lehetővé téve a mitoszok változatait és adaptációit. Ahogy a történetmesorok átadták a narratíváknak, a közönség, a társadalmi kontextus vagy a fejlődő kulturális normák szerint díszíthetik vagy egyszerűsíthetik a részleteket. Ez az alkalmazkodó képesség az idő múlása során relevánsnak és vonzónak tartotta a történeteket. Az írás feltalálása a mítoszok és a kulturális narratívák megőrzésének átalakító pillanatát jelentette. Az írórendszerek lehetővé tették a mítoszok rögzítését, és nagyobb pontossággal megőrizte őket a jövő generációi számára. Ez a fejlődés lehetővé tette a történetek integritásának fenntartását az idő múlásával, csökkentve az emberi memória korlátainak hatását. Az írott nyelv elősegíti a mítoszok terjesztését a helyi közösségeken túl. A szövegeket hatalmas távolságokra másolhatók és megoszthatják, lehetővé téve a szélesebb közönség számára, hogy részt vegyenek ezekkel az alapvető narratívával. Demokratizált hozzáférés írása a kulturális történetekhez, elősegítve az interregionális kulturális cseréket. A mítoszok rögzítése hozzájárult a nyelv fejlődéséhez. Ahogy a mítoszokat átírták, gazdagítottak a szókincset, a szintaxist és a stilisztikai kifejezéseket, amelyek hatással vannak az irodalom és a kommunikáció egészének fejlődésére. A mitológia kulcsszerepet játszott a különböző irodalmi formák alakításában, befolyásolva az epikus versek, színdarabok és regények fejlődését. A mítoszok gazdag narratívai inspirálták a legkorábbi etikus verseket, mint például az Iliad és az Odyssey Homer. Ezek a művek a mitológiai történeteket költői struktúrákon belül megőrizte, ötvözve a lírai kifejezést a narratív mélységekkel.
Az ilyen eposzok nem csak szórakoztattak, hanem erkölcsi tanulságokat, kulturális értékeket és történelmi beszámolókat is közvetítettek. A mítoszok a színdarabok fejlesztésének alapját képezte, különösen az ókori Görögországban. Az olyan drámaírók művei, mint az Aeschylus, a Sophoklész és az Euripidoszok erősen támaszkodtak a mitológiai témákra és karakterekre. A mítosz és a dráma kölcsönhatása lehetővé tette a közönség számára, hogy összetett emberi érzelmeket és tapasztalatokat fedezze fel, és a mitológiát a színházi kifejezés lényeges aspektusává tette. A mitológia hatása kiterjed a modern irodalmi formákra, beleértve a regényeket is. Az olyan írók, mint James Joyce, aki mitikus struktúrákba építette be olyan művekbe, mint az Uses és a kortárs szerzők, akik a modern kontextusban újraértelmezik a mítoszokat, az irodalomban a mitikus narratívák tartós örökségét mutatják. Ezek az adaptációk és újragondolások lehetővé teszik az új generációk számára, hogy időtlen témákkal foglalkozzanak a kortárs kereteken belül. Vizsgáljuk meg a mitológia mély hatását a művészetre, a zenére és a populáris kultúrára. A mitológiai narratívák nem csak évszázadok óta lenyűgözik a közönséget, hanem gazdag inspirációt is nyújtottak számtalan művésznek, zenésznek és filmkészítőnek a különböző médiumokban. A mitológiai figurákkal kapcsolatos képek a vizuális művészetek egyik alapját képezik, különösen a nyugati hagyományokban. Az olyan művészek, mint Botticelli, Raphael és Michelangelo alkottak a görög és római mitológiát ábrázoló ikonikus darabokat, mint például a Botticelli a Vénusz születése. Az ilyen műalkotások nem csak a témák szépségét képviselik, hanem a szeretet, a szépség és a halandó mélyebb témáinak feltárására is. A mitológiai narratívák gyakran gazdag szimbolizmus tartalmaznak, amelyet a művészek összetett eszmék és érzelmek közvetítésére használnak. Például Athena, a bölcsesség istennének ábrázolója gyakran szimbolizálja az intellektuális törekvést, és Erént, még Icarus képe, aki túl közel repült a naphoz, az önhittség ellen figyel. Ezek a szimbolikus társulások mélységet kölcsönöznek a műalkotásoknak, és lehetővé teszik a sokoldalú értelmezéseket. A kortárs művészek továbbra is a mitológiából merítnek inspirációt. Például az olyan művészek, mint Salvador Dalí és Marc Chagall mitológiai témákat építettek be szürreális műveikbe, és az időtlen történeteket innovatív módon mutatják be, amely a modern élet kontextusában rezonál. A mitológiai témák erősen befolyásolták a klasszikus zenét, különösen az operán és a baletten. Orpheus és Euridice története a leghíresebb Dux operájában, majd később Berlioz értelmezésében, bemutatva a szerelem és a vesztesség érzelmi és tragikus aspektusait. Ez a mítosz központi témája, a zene ereje hangsúlyozza azt a transformatív hatást, amelyet a művészet gyakorolhat az emberi tapasztalatokra. A mitológia a zenekari kompozíciókban is látható. Debussy prélude a Tompa Lapő és Mididum Faunyapan mítoszára támaszkodik, megragadva a természet istenéhez kapcsolódó búja lelki pektorális tulajdonság. Hasonlóképpen Richard Strauss Zaratva is eloszlatja Nietzsche filozófiájának témáit idézi fel mitológiai és kozmikus eszmékkel. A mitológia hatása áthatotta a modern zenei műfajokat is. A zenekarok és művészek a Led Zeppelin-től a Hoziertől gyakran tartalmaznak mitológiai utalásokat a dalszövegeikben, feltárva a szerelem, a sors, a halandóság és az egzisztencializmus témát. Az ilyen adaptációk életben tartják a mitológiai történeteket a kortárs kultúrában, lehetővé téve a hallgatók számára, hogy újra foglalkozzanak ezekkel az ősi témákkal. A mitológiai narratívák a forgatókönyvírók és rendezők kiemelkedő forrásává váltak. Az olyan filmek, mint a Szvashovhetitans, Troy és Thor ősi történeteket adaptálnak a modern közönség számára, újraértelmezve őket a kortárs lencséken keresztül, miközben megőrzik alapvető témáikat. Ezek az adaptációk gyakran feltárják a hősiességet,
a konfliktusokat és az erkölcsi dilemmákat, amelyek mind az ősi, mind a modern közönség számára ismer. A Disney Herkules, miközben könnyed volt, bemutatja a nézőknek a görög mitológiát, lehetővé téve a közönségnek, különösen a gyerekeknek, hogy foglalkozzanak ezekkel az ősi történetekkel. Az ilyen adaptációk egyszerűsítik az összetett narratívát, de megőrzik a bátorság, az identitás és a jó és a rossz közötti küzdelem alapvető téma. A mitológia szerepet játszik a televízióban is, amint olyan sorozatokban is látható, mint az American Watch and Watch of egy, amely feltárja és kiterjeszti a mitológiai kereteket a modern társadalom kontextusában. Ezek a narratívák arra késztetik a nézők számára, hogy fontolják meg, hogy az ősi lyuk és történetek továbbra is befolyásolják a kortárs kultúrát. A mitológia tartós természete a művészetben, a zenében és a populáris kultúrában kiemeli a közös emberi élet. A mítoszok olyan közös nyelvet biztosítanak, amely révén a különböző kultúrák egyetemes témákkal foglalkozhatnak: a szeretet, a veszteség, a hősiesség és az erkölcs. Egy gyorsan változó világban a mitológia módot kínál az egyének és a társadalmak számára az identitás és a jelentés feltárására. Az ősi történetek felülvizsgálásával a művészek, zenészek és filmkészítők arra késztetik a közönséget, hogy reflektáljanak értékeikre, hímükre és helyükre az univerzumban. A mitológiai mesék modern értelmezései gyakran társadalmi kommentátorokként szolgálnak, és a kortárs kérdéseket az ősi narratívák lencséjén keresztül kezelik. A múlt és a jelen áthidalásának ösztönzi a kritikus diskurzust a normákról, a hagyományokról és a kollektív törekvések. A mitológia mélyen befolyásolta a művészetet, a zenét és a populáris kultúrát, amely kimeríthetetlen inspirációs forrásként szolgált a kreatív kifejezés. Az időtlen történeteket ábrázoló klasszikus festményektől a kortárs filmekig, amelyek újraértelmezik és újra gondolják a mitológiai narratívák, újraértelmezik és újra gondolják, ezek a témák továbbra is elragadnak és rezonálóak a közönséggel generációkon keresztül. A mitológiai mesék szimbolikus gazdagsága lehetővé teszi a művészek számára, hogy összetett emberi érzelmeket és tapasztalatokat fedezzenek, miközben a zenészek újraértelmezik ezeket a narratívákat, hogy kiemeljék érzelmi mélységüket. Mivel a mitológia továbbra is alakítja a különböző médiumokat, továbbra is kulturális tudatunk lényeges része marad, tükrözve közös értékeinket, törekvéseinket és küzdelmeinket egy folyamatosan fejlődő világban. A mítoszok nem csak olyan narratíváként szolgálnak, amelyek szórakoztatják, hanem mint a társadalmak még tükröződése is, amelyekből kiemelkedik. Ezeknek a meséknek a vizsgálatában betekintést nyerhetünk a civilizációk, a társadalmi hiúság és az értékek, valamint a történelmi események és alakok eredetébe. A mitológiai beszámolók gyakran rávilágítnak arra, hogy az ősi civilizációk hogyan értelmezik eredetüket és fejlődésüket. Sok kultúrának vannak olyan teremtési mítoszai, amelyek megmagyarázzák a kezdeteit és a társadalmuk létrehozását. Például az egyiptomi teremtési mítosz leírja, hogy Atomisten hogyan teremtette meg a világot a káoszból, megteremtve az ősi egyiptomi társadalom alapjait és nézetét a rendről a káosz miatt. Ezek a teremtéstörténetek nem csak betekintést nyújtanak a civilizáció eredetébe, hanem tükrözik a harmóniára, a rendet és az istenire vonatkozó értékeit is. A görög mitológia, különösen az olyan beszámolók, mint a trójai háború gazdag betekintést nyújt az ókori Görögország politikai és társadalmi dinamikájába. Ez a narratíva nem csak egy legendás háború történetét meséli el, hanem rávilágít a becsület, a hűség és az akármi következményeit egy olyan társadalomban, amely értékelte ezeket az értékeket. A mítosz hátteret teremt annak megértése érdekében, hogy a görögök hogyan tekintette a vezetést, a kapcsolatokat és a konfliktusokat. A mítoszok segítenek létrehozni a kulturális identitást azáltal, hogy összekapcsolják a jelen társadalmakat a múltjukkal.
A hovatartozás és a folytonosság érzését teremtik, mivel a közösségek egy nagyobb narratíva részének tekintik magukat, amely meghaladja az egyéni életeket. Ez a kulturális keret végső soron befolyásolja, hogy az ősi civilizációk hogyan értették meg szerepüket a világban és az Istenivel való kapcsolatukat. A mitológiai narratívák sokat elárulnak az ősi kultúrákat alakító társadalmi értékekről, hiedelmekről és normákról. A mítoszok gyakran kódolják az erkölcsi leckéket, a tabukat és a társadalmi elvárásokat. Például Prometheus mítosza, aki tüzet lopott az istenektől, hogy az emberiségnek adja, rávilágít a lázadás témáira, a tudásra való törekvésre és a határok átlépésének veszélyeire. Ez a mítosz az engedelmességgel, az isteni rendjel és a datancia következményeivel kapcsolatos társadalmi értékeket tükrözi. A mítoszok gyakran illusztrálják az ősi társadalmak vallási tájait. A mítoszokban ábrázolt rituálék és szertartások betekintést nyújtanak az Isten tiszteletbe, az áldozati gyakorlatokba és a közösség istenségeivel való kapcsolatába. A Quetzalcoatl-istenség körüli mesemerikus mítoszok feltárják, hogy ezek a társadalmak hogyan tisztelték a mezőgazdasági gyakorlatokhoz kötődő isteneket, hangsúlyozva a vallás és a mindennapi élet közötti kölcsönös függőséget. A mítoszok betekintést nyújtanak a nemi szerepekbe és a társadalmi hierarchiákba is. Az a személyiségek ábrázolása, mint a Thena, a bölcsesség és a hadviselés istennén kontextus biztosít a nők szerepéhez és befolyásához az ősi társadalmakban. Ezeknek a karakternek a vizsgálata feltárhatja a nemi dinamika összetettét és az egyénekre vonatkozó elvárásokat a kultúrán belül. Bár a mitológiai mesék nem lehetnek pontos történelmi beszámolók, gyakran olyan elemeket tartalmaznak, amelyek valós eseményeket és jelentős számokat tükröznek. Néhány mítosz magában foglalja a történelmi eseményeket, és ezeknek a kapcsolatoknak az elemzése megvilágíthatja a társadalom kulturális emlékezetét. Például a trójai háború, bár mítoszban van, valószínűleg tükrözi az ókori Görögország városállamainak tényleges konfliktusát. A legenda olyan narratív eszközként szolgál, amely megőrzi a hadviselés, a szövetségek és az emberi interakció összetettségének emlékezetét. A mitológiai figurák gyakran megtestesítik a konkrét kulturális ideátokat és a történelmi tulajdonságokat, amelyek rezonálóak a közönséggel. Az olyan hősök, mint Herkules vagy Artúr király a saját társadalmaik értékeinek, erősségeinek és törekvéseinek ábrázolásaként szolgálnak. Tétjeik történelmi egyéneken alapulhatnak, akiknek a hőstettei az idő múlása alatt meggyalázott, lehetővé téve számunkra, hogy felfedezzük a mítosz és a történelem összefonódóját. A tudósok elemezhetik a mítoszok történelmi kontextusát, hogy rekonstruktálás biztosítsák a teremtett körülményeket. Például a római birodalom felemelkedésének és az alapítójának következő mitológiája, mint például a Romulus és a Remus története betekintést nyújthat a bővülő civilizáció ambícióiba, félelmeibe és társadalmi elvárásaiba. Vizsgáljuk meg a mitológia mély hatását a vallási és szellemi hagyományokon, a vallási szimbolizmusra, a kozmológiai fogalmakra, valamint az erkölcsi és etikai útmutatásra összpontosítva. E elemek mindegyike illusztrálja a mítoszok és a különböző vallási gyakorlatok és hitek alapvető aspektusai közötti tartós kapcsolatot. Számos vallási szimbólum és rituálé visszavezetheti eredetét az ősi mítoszokra, amelyek olyan témákat és karaktereket tartalmaznak, amelyek a történelem során alakították a szellemi hiukat. Például a keresztény kereszt, amely Jézus Krisztus keresztezését szimbolizálja, gyökerei a római kivégzés gyakorlatában gyökereznek, de a szenvedés, az áldozat és a megváltás szélesebb körű szimbolizálása a halálról és a feltámadásról szóló korábbi mítoszokban, mint például az egyiptomi mitológia Osziris története a görög mitológiában. Ezek a kapcsolatok rávilágítanak arra, hogy a vallási szimbólumok gyakran hogyan fejlődnek a korábbi mitológiai narratívákból.
A különböző vallási hagyományok számos rituáléja a mitológiai történetekből ered. Például a puja imádkozó hindu rituáléja gyakran magában foglalja a mitológiai narratívát tükröződő istenségek felajánlására, hangsúlyozva az isteni és az ősi történetek által tájozott hívők közötti kapcsolatokat. A mítoszok gazdagítják a vallási szimbólumok jelentését, értelmezési és kulturális jelentőségbeli rétegeket adnak hozzá. A kígyó ábrázolásának mind Ádám és Éva bibliai beszámolójában, mind a különböző kultúrák mitológiájában gyakran szimbolizálja a dualitást, a bölcsességet, az átalakulást és a veszélyt, illusztrálva a szimbolizmus sokrétű természetét a különböző vallásokban. A mítoszok gyakran átfogó kereteket biztosítanak a világegyetem, a teremtés és az emberi létezés megértéséhez, a különböző vallási hagyományok kozmológiai nézeteinek kialakításához. Sok vallásnak van teremtési mítosza, amely megmagyarázza, hogyan jött létre a világ és az emberiség. Például a teremtészetben a bibliai teremtés történet 6 nap alatt Isten teremti meg a világot. Hasonlóképpen a hindu teremtési mítosz magában foglalja a kozmikus lényt, Visnut, aki az ősi vizekből hozza létre a világegyetemet. Ezek a narratívák nem csak az eredetet magyarázzák, hanem tükrözik a saját kultúrájuk hiedelmeit és értékeit is. A mítoszok gyakran felvázolják a világegyetem szerkezetét, beépítve a mennyek, a föld és az alvilág eszméit. A kozmosz görög mítosza, amelyet Hesiod a Teogonyában ábrázol, kapcsolatokat alakít ki az istenek, a titánok és az emberek között, és felvázolja a különböző nyugati vallási hiedelmek világnézetét. A mítoszok gyakran foglalkoznak az emberiség helyének kérdésére a kozmoszban. Például a norvég mitológia írja le az embereket, akiket Odin, Vili és Veistenek hoztak létre, hangsúlyozva a természet és az isteniség összekapcsolódottságát. Az ilyen narratívák keretet hoznak létre az emberi létezés megértéséhez egy nagyobb kozmikus rendben, amely különböző vallási tanítások révén rezonál. A mitológiai narratívák történelmi módon morális leckéket és etikai elveket közvetítetnek, amelyek alakítják a viselkedést és a társadalmi értékeket mind ősi, mind a modern kontextusban. A mítoszok az erkölcsi útmutatás nyújtásának eszközeiként szolgálnak. Például a Midas király görög mítosza, aki azt a képességet kívánta, hogy mindent arannyá alakítson, végül illusztrálja a szívesség veszélyét és annak fontosságát, hogy értékeljük azt, ami van. Hasonló erkölcsi leckék rezonálnak a vallási tanításokban, ahogy gyakran hangsúlyozzák az erényes viselkedést. Sok vallási hagyomány mítoszszerű példázatot alkalmaz az etikai elvek közvetítésére. Jézus tanításai gyakran tartalmaznak olyan történetmesélést, amely tükrözi a mitikus struktúrát, mély erkölcsi igazságokat közvetítve, mint például az együttérzés és az alázat fontossága, amely a mitológiai narratívákon keresztül rezonál. Az összehasonlító mitológia kiemeli azokat az etikai témákat, amelyeket a kultúrák közötti mítoszok oszt meg, mint például a közösség, a család, a vendéglátás és az igazságosság fontossága. Ez a közös alap lehetővé teszi a vallások közötti párbeszédet és megértést, bizonyítva, hogy a különbségek ellenére sok vallási hagyomány hasonló erkölcsi útmutatást nyújt a mítoszban. Az összehasonlító mitológia a közös témák, narratívák és motívumok tanulmányozója a különböző mitológiai hagyományok között, feltárva az emberi tapasztalat egyetemes elemeit. A különböző kultúrákból származó mítoszok elemzésével a tudósok olyan egyetemes témákat, például a teremtést, az árvizet, az újjászületettséget és a hős útját azonosítják, amely a hagyományok között megismétkező. Például egy nagy árvíz története megtalálható mind a Mesopotamian Epic of Gilgamesh és a bibliai beszámolóban Noas Ark, amely az emberiség, az erkölcs és az isteni ítélet közös alkodalmát tükrözi. Az összehasonlító mitológia tanulmányozója feltárja, hogy a kultúrák hogyan befolyásolják egymást a mítoszok és történetek cseréjével.
A történelmi kölcsönhatások, mint például a kereskedelem, a hódítások és a gyarmatosítás gyakran a mitológiai témák keveredésére és adaptációihoz vezettek, gazdagítva a vallási hagyományokat és a történetmesélést. Ahogy a mitológia hallgatói és tudósai összehasonlító mitológiával foglalkoznak, az ismerős történetek új értelmezései merülhetnek fel. Megérteni, hogy a különböző kultúrák hogyan küzdenek a létezéssel, az erkölcskel és az Istenivel kapcsolatos hasonló kérdésekkel elősegíti a közös emberi tapasztalat nagyobb elismerését. Nézzük meg az összehasonlító mitológia lenyűgöző területét, amely betekintést nyújt a kultúrák közötti hasonlóságokba, a közös témákra, a kultúrák közötti kapcsolatokra és a kulturális csere hatására összpontosítva. Ez a felfedezés feltárja, hogy a világ különböző mitológiái nem csak az egyedi identitásokat tükrözik, hanem a közös emberi tapasztalatokat és igazságokat is kiemelik. A társadalmak közötti hatalmas földrajzi és kulturális különbségek ellenére világszerte sok mítosz osztja meg az alapvető témákat, amelyek tükrözik a közös emberi kérdéseket és tapasztalatokat. Szinte minden kultúrának megvan a maga teremtési mítosza, ami megmagyarázza, hogyan jött létre az univerzum és az emberiség. Például a séde-kereszt keresztény hagyományokban való teremtése 6 nap alatt írja le Isten teremti meg a világot, ami az emberiség teremtésében csúcsosodik ki. A hindu teremtés mítosza gyakran azt mondja, hogy Visnu létrehozza a világot a kozmikus óceánból, hangsúlyozva a teremtés és a pusztítási ciklusokat. Ezek a változatok gyakran foglalkoznak a káosz hasonló témáira, amelyek a rendnek és az isteni beépítési célnak a teremtésbe. A hős útjának archetípusa, ahol egy főszereplő kalandra indul, próbákkal néz szembe, segítséget kap, és végül visszatér a kultúrák között megtalálható Herkules a görög mitológiában, amely 12 munkásságába indul, a hős és küldetések egyetemességét tükrözi. Hasonlóképpen az Odüsszei Odysseus nehéz utazását követi haza, párhuzamosan az olyan történetekkel, mint Artúr király és Finn MC szól a kelta tudományban. Ezek a narratívák illusztrálják a küzdelem, a növekedés és az identitás keresésének egyetemes tapasztalatait. Sok mítosz feltárja a jó és a rossz közötti konfliktust, gyakran megszemélyesíti ezeket a küzdelmeket istenségeken, hősökön és szörnyeken keresztül. A zoroasztriánizmusban az Ahura Mazda jó és az Amra Manyu gonosz közötti örök csata az erkölcsi döntések magyarázatára szolgál. Hasonlóképpen a dualista küzdelem központi téma számos nóse mítoszban, különösen az istenek és az óriások Jotuncs közötti konfliktusban. Ez az ismétlődő téma feltárja, hogy a különböző kultúrák hogyan értelmezik az erkölcst, az etikát és a létezés természetét. Ezeknek a hasonlóságoknak a vizsgálata segít megvilágítani a közös emberi tapasztalatot és az egyetemes vágyat, hogy megmagyarázza a körülöttünk lévő világot. A mítoszok gyakran foglalkoznak az alapvető emberi tapasztalatokkal, a születéssel, a halállal, a szerelemmel és a konfliktusokkal, amelyek meghaladják a kulturális határokat. Ezeknek a közös narratíváknak a tanulmányozásával felismerjük, hogy a különböző kultúrák hasonló egzisztenciális lekérdezésekkel küzdenek. A közös témák jelenléte a különböző mitológiákban lehetővé teszi az egyének számára, hogy felfedezzék identitásukat másokkal kapcsolatban. A megosztott történetek felismerésével az emberek értékelhetik saját kultúrájuk bonyolultságot, miközben közös alapot találnak másokkal. A mítoszokból származó erkölcsi tanulságok gyakran a kultúrák között igazodnak a különböző kontextusok ellenére. Például a büszkeségről és a ragaszkodottról mind a nyugati, az Aesop mesében, mind a keletiekben található, mint a buddhista mesék hagyományai, kiemelve a különböző társadalmak kollektív erkölcsi keretét. A kulturális csere jelentős szerepet játszott a mitológiák alakításában, feltárva, hogy a kultúrák hogyan befolyásolták egymást a történelem során.
Ahogy a társadalmak kölcsönhatásba lépnek a kereskedelem, a hódítások vagy a migráció révén gyakran mítoszokat és történeteket cserélnek. Például a hellenisztikus időszak jelentős kulturális cserét eredményezte a görög és a kelet-mediterrán kultúrák között, ami a keleti mitológiai elemek beépítéséhez vezetett a görög hagyományba. A kultúrák közötti adaptációk azt mutatják, hogy a mítoszok hogyan fejlődnek az idő múlásával. Gilgames eposza, amely a sumériai mitológiában gyökerezik, befolyásolta a későbbi nyugati irodalmi hagyományokat, beleértve a Héber Bibliát és a homári eposzokat. A modern időkben mítoszok és történetek terjednek globálisan a médiában, az irodalomban és a művészeten keresztül. Például a mitológiai mesék hojvódi adaptációinak elterjedésének, például a norsei és a görög mitológiának azt illusztrálja, hogy az ősi narratívák hogyan értelmezik újra a kortárs közönség számára, elősegítve a közös kulturális beszélgetést. Ezek a lények mindegyike gazdag narratívát és hatalmas témákat testesít meg, amelyek tükrözik az emberi tapasztalatokat, hiedelmek és értékeket. A Főnix főniga. A revélt és a transformáció szimbóluma a Phoenix egy mitikus madár, amelyet gyakran lángokká alakítnak, és a tűz felemészt csak azért, hogy újra felemelkedjen a hambaiból. Ez a narratíva különböző kulturális hagyományokban gyökerezik, beleértve az egyiptomi, a görög és az ázsiai mitológiákat. A méhenika a megújulás és a regeneráció erőteljes szimbóluma. Halálának és újjáéledésének ciklusa tükrözi azt az elképzelést, hogy a befejezések új kezdetekhez vezethetnek. Ez a fogalom mélyen rezonált a különböző emberi tapasztalatokban, különösen a személyes növekedésben, a gyógyulásban és az átalakulásban. A Phoenix megtestesíti a létezés ciklési természetébe vetett hitet, hangsúlyozva, hogy az élet a változás és a megújulás folyamatos folyamata. Ez a szimbolizmus számos kulturális és szellemi hiedelemben látható, amelyek tiszteletben tartják a halál és az újjásulozás átalakító erejét. Az egyszavú. A tisztaság és a szellemi erő szimbóluma az egyszavút gyakran úgy ábrázolják, mint egy lószerű lényt, egyetlen sziporkázó kürttel a homlokán, amely a tisztasághoz, a kegyelemhez és a szépséghez kapcsolódik. Különböző mitológiákban és folklórban jelenik meg, különösen az európai hagyományokon belül. Az unikorn is hagyományosan a tisztasághoz és a tisztasághoz kapcsolódik. Gyakran úgy ábrázolják, mint egy olyan lényt, amelyet csak egy szűz megszelídít, amely az ártatlanság eszméit és a természet emberi erényével való kapcsolatát képviseli. Fizikai szépségén túl az egyszarvú kütyér úgy véli, hogy mágikus tulajdonságokkal rendelkezik, képes tisztítani a vizet és gyógyítani a betegségeket. Ez fokozza a szerepét, mint az isteni kegyelem és a spiritualitás szimbólumát, megtestesíti a földi és az égiség közötti kapcsolatot. A sárkányok a különböző kultúrákban világszerte megtalálható, az európai tűzi légző sárkánytól az ázsiai mitológiai jóindulatlan, bölcs sárkányai. Képviseleteik a félelmetes vadállatoktól a bölcs védelmezők között mozognak. A sárkányok gyakran szimbolizálják a hatalmat, az erőt és a hatalmat. Félelmetes kihívások lehetnek a hős narratívákban, megtestesítve azokat a csapásokat, amelyekkel szembe kell nézni és le kell győzni a nagyság elérése érdekében. A sárkányok megtestesítik a dualitást is, bár pusztító erők lehetnek történetekben pusztítóak, a teremtést és az átalakulást is képviselhetik. A kínai sárkány szimbolizálja a kedvezőséget és a jólétet. Ez a komplexitás az emberi érzelmeket és a tapasztalat paradoxonát tükrözi. A hablány. A szépség és a titokzatos hablányok szimbóluma, amelyet gyakran félőnőkként, félhallényekként ábrázolnak, sok kultúra folklórjában elterjedt. Általában az óceánhoz kapcsolódnak, és gyakran megtestesítik a tenger rejtélyét. A hablányok szimbolizálják a szárazföld és a tenger közötti kapcsolatot,
megtestesítik az emberi természet kettősségét, földi létünket és az ismeretlen titkai iránti vágyunkat. Túlszárnyalják a határokat, mind a szépséget, mind a veszélyt. A hablányokat gyakran úgy ábrázolják, mint elképedő lényeket, akiknek a dalai a vitorlázókat a végzetükbe csalhatják, szimbolizálva a természeti világ vonzereségét és veszélyét. Ezzel a narratívával tükrözik az óceán csodáját és kiszámíthatatlanságát, emlékeztetve a természet ellenőrizhetetlen erőire. Ezek a lények nem csak a mitológia lenyűgöző elemeiként szolgálnak, hanem tükrökként is, amelyek tükrözik törekvéseinket, félelmeinket és a valóság összetett természetét. Szimbolikus jelentőségük feltárásával mélyebb betekintést nyerünk az emberi tapasztalatokba és az időtlen történetekbe, amelyek továbbra is alakítják a kultúránkat. A mitológia termékeny talajt biztosít a kreativitás és az inspiráció számára, valamint megvizsgálja hatásokat a különböző művészi kifejezések között. Meg fogom érinteni a mítoszok és a félreértések leleplezésének fontosságát is. A mítoszok számos karaktert, beállítást és témát mutatnak be, amelyek új ötleteket kelthetnek és kreativitást inspirálhatnak. Az istenek, hősök és mitikus lények narratívák rengeteg anyagot kínálnak az írók és a művészek számára, hogy támaszkodjanak, arra ösztönözve őket, hogy összetett érzelmeket, morális dilemmákat és fantasztikus világokat fedezzenek fel. Sok mitosz foglalkozik az identitással, az átalakulással és az emberi tapasztalattal, arra ösztönözve a művészeket, hogy saját műveikben fedezzék fel ezeket a témákat. Például a metamorfózis történetei, mint például az Ovid Politájuk metamorfózisában, ahol a karakterek fizikai vagy szellemi átalakuláson mennek keresztül, mélyen rezonálnak a személyes változások és az önvizsgálat témáival. A mitológiai narratívák gyakran elmossák a valóság és a fantázia közötti határokat, és meghívják a közönséget, hogy olyan világokat képzeljenek el, ahol a lehetetlen válik lehetővé, és a logika lehetővé teszi a csodát. Ez az intrikális és lehetőség érzése meggyújtja a képzeletet, és a kreativitást különböző művészeti formákban hajtja. Az olyan ősi szobroktól, mint a görög istenek, a reneszánsz festményekig, amelyek olyan mitológiai témákat ábrázolnak, mint Botticelli a Vénusz születése, a mitológia régóta a művészek inspirációjának alapvető forrásaként szolgál. Ezek a műalkotások nem csak az esztétikus szépséget közvetítik, hanem összetett narratívákat is, amelyek feltárják az emberi érzelmeket és értékeket. A mítoszok szerves részét képezik az irodalom fejlődésének a történelem során. Az epikus versek, mint a Homer Iliada és az Odüsszei olyan narratív hagyományokat hoztak létre, amelyek ma is tájékoztatják a történetmesélési technikákról. A modern szerzők mitológiai témákból és archetípusokból merítnek ihletet, hogy saját meséket alakítsak ki, tükrözve az egyetemes emberi tapasztalatokat. A mitológia hatással volt a zeneszerzőkre és a drámaírókra is. Az operák, a balettek és a kortárs musicelek gyakran alkalmazkodnak a mitológiai történetekhez, lehetővé téve a közönség számára, hogy zenével és előadással foglalkozzanak ezekkel a témákkal. Wagner gyűrűs ciklusa, amely a Norse mitológián alapul, a mítosz és a zenei művészet szintézisét példázza. Ma a kortárs irodalom és filmek továbbra is erősen támaszkodnak a mitológiai témákra. Az olyan művek, mint Neil Gaiman amerikai istenei és Fritz Riordan Percy Jackson és az olimpikonok sorozata újraértelmezi az ősi mítoszokat a modern közönség számára, ötvözve a hagyományokat az identitás, a kultúra és a társadalom új perspektíváival. A mitológia hatása a vizuális médiában is nyilvánvaló, beleértve a videójátékokat, amelyek magukban foglalják az olyan mitológiai narratívákat, mint a God of War, amely erősen merít a görög és a norzei mítoszokból. Ezek a média meghívja a játékosokat, hogy fedezzék fel az ősi legendák által formált gazdag történetszálak és karakterek felfedezését.
Különböző műfajok, köztük a fantasi és a sci-fi gyakran a mitológiai régetípusokból kölcsönöznek, lehetővé téve az alkotók számára, hogy felfedezzék a fantáziadús és összetett témákat, miközben ősi narratívával foglalkoznak. Ez a keverék a hagyományos mítoszok újragondolására hívja fel, új jelentéseket és relevanciát fedezve fel a kortárs kontextusokban. Míg a mitológia kreativitás termékeny alapja, elengedhetetlen, hogy megkülönböztessük a mítoszokat a tényektől. Sok mítosz származik az emberi félelmekkel, értékekkel és törekvésekkel foglalkozó kulturális narratívákból, de olyan téveszmeket is terjeszthetnek, amelyek elhálhatják a történelem vagy a tudomány megértését. A mitológiával való részvétel kritikusan lehetővé teszi számunkra, hogy értékeljük művészeti és kulturális jelentőségét, miközben felismerjük a mitológiai narratívák és a történelmi igazságok közötti különbségeket. A mítoszok eredetéről és szeretéről alkotott önmagunk és mások oktatása növeli a társadalomban betöltött helyük megértését. A mítoszok és a félreértések leleplezésével, tudással és olyan tájékozott beszélgetésekkel erősítjük meg magunkat, amelyek olyan területeken visszanak, mint az antropológia, az irodalom és a pszichológia. Ez a folyamat növeli az emberi gondolkodás és kreativitás összetettségének elismerését. Ezzel a felfedezéssel elismerjük a mitológia eredendő értékét a kollektív képzeletünk alakításában, miközben egyidejűleg fenntartjuk az átgondolt értelmezés fontosságát a körülünk lévő világ megértésében. Ezeknek a félreértéseknek a megértése segít megvilágítni a mitológia valódi értékét a kortárs kultúrában és az emberi gondolkodásban. A mitológia, mint a fajlitales Forthédren Mist Conception, a széles körben elterjedt hit az, hogy a mitológia csupán a gyermekek szórakoztatásának egyszerű mesék gyűjteménye. Valóság, éles ellentétben a mitológiai mesék sokkal árnyaltabbak és összetettebbek. Nem csak az istenek, hősök és teremtmények gazdag narratívát foglalnak magukban, hanem a létezésről, az erkölcsről és az emberi természetről szóló mély filozófiai reflexiókat is. A mítoszok gyakran foglalkoznak olyan komoly témákkal, mint a teremtés, a halál, a szeretet, az árulás és a kozmikus rend, amelyek távol állnak a tipikus gyermekmesákban található egyszerű erkölcsi leckéktől. A Prometheus görög mitosza feltárja az isteni hatalommal szembeni dacos témáit, valamint az emberiség és a tudás közötti bonyolult kapcsolatot. Gilgamesh sumer epicje az egyik legkorábbi ismert irodalmi mű, amely a barátsággal, az emberi állapottal és a halhatatlanság keresésével foglalkozik. A mitológia mintella volt és irreleváns gondolkodás. Egyesek azt feltételezik, hogy a mitológia a múlt relékbogyója, amely nem releváns a modern, tudományos korunkban. Ez a nézet figyelmen kívül hagyja a mitológia mély hatását a kortárs kultúrára, az irodalomra, a pszichológiára és az emberiség önmagáról alkotott felfogására. A mitológiai témák, mint például a hős utazása, átalakulása és erkölcsi dilemmái mélyen gyökereznek a modern narratívákban, a filmektől és az irodalomtól a reklám és pszichológiai elméletek. Példák a képregények és filmek szuperhősei gyakran megtestesítik a mitológiai régepóriákat. Például Superman a Herculeshoz hasonlíthatók, míg Wonder Woman az ősi harcos istennők tulajdonságait tükrözi. Ezek a karakterek az ősibb narratívákból a hősiesség, az áldozat és az igazságosság mitikus témáinak megismétlése. A filozófiai viták gyakran visszatérnek a mitológiai ötletekhez, hogy feltárják a létezésre, az etikára és az emberi állapotra vonatkozó kérdéseket. Például Josep Campbell vitája hős utazásáról befolyásolják a kortárs történetmesélést és önértékelést. Egyetemes témák és archetípusok tévhit, egy másik félreértés az, hogy a mítoszok egyedülállóak a kultúrájukban, és nem kommunikálják a különböző társadalmakban megosztott egyetemes témákat.
Valójában sok mítosz olyan közös témákat és archetípusokat tükröz, amelyek a kultúrákban rezonálnak, bemutatva, hogy az emberi tapasztalatok mennyire bonyolultak, függetlenül a földrajzi vagy történelmi különbségektől. Példák a hős utazása, ahogy Campbell tanulmányozta, számos kultúrában jelenik meg, az ókori Görögországban Odysseus kalandjaitól Lukás kivakel modern Savaja Starvasban. Árvízi mítoszok találhatók a világon gondolva Noé bárkájáról az ábraháló hagyományokban, a Gilgames epic és a Manu hindu mítoszában. Mindegyik a pusztítást és az újjászületéssel kapcsolatos hasonló narratívát meséli el, az erkölcs, a túlélés és a megújulás közös emberi aggodalmairól beszélve. A mítoszok, mint történelmi és kulturális dokumentumok tévhit, további félreértés az, hogy a mítoszok tisztán fiktív történetek, amelyeket lehetetlen figyelmen belül elutasítani. A valóság, a mítoszok jelentős történelmi és kulturális értékkel szolgálnak, ablaként szolgálva az ősi civilizációk hiedelmébe, értékeibe, gyakorlataiba és aggodalmaiba. Tületet adnak annak megértéséhez, hogy a társadalmak hogyan küzdöttek egzisztenciális kérdésekkel és hogyan fejlesztettek ki világnézeteiket. Példák az egyiptomi mítoszok, mint például Osziris története, illusztrálják az ókori egyiptomi hiedelmet a halálról és a túlvilágról, kiemelve az erkölcs és a rendmat körüli értékeiket a társadalomban. A Ragnarokkal kapcsolatos skandináv mítoszok a világ véget tükrözik a sorshoz való kulturális attitűdöket, a sors elkerülhetetlenségét és a harcos ethos tiszteletét, amely a viking társadalmat bonyolítja. Felismerve, hogy a mitológia nem pusztán gyermekmese vagy irreleváns erekes, lehetővé teszi számunkra, hogy értékeljük a témák gazdag kápítját, a kultúrára gyakorolt tartós hatását és az alapvető emberi tapasztalatok feltárásának jelentős szerepét. A mítoszok bonyolult történetek tele szimbolikával és mély filozófiai betekintésekkel, amelyek értékes leckéket kínálnak az emberi természetről és a társadalmi értékekről. Ahelyett, hogy elavult mitológiai témák és archetípusok rezonálnak a modern történetmesélésben, olyan kereteket biztosítva, amelyek révén megértjük a hősiességet, az erkölcst és az identitást. A mítoszok fontos történelmi dokumentumokként szolgálnak, tükrözve a civilizációk értékeit és hihetőit, amelyek létrehozva őket, és olyan leckéket kínálnak, amelyek ma is relevánsak. Van néhány gyakorlati alkalmazása mitológiai tudásnak a különböző területeken, különös tekintettel a vezetésre és a probléma megoldásra, az emberi viselkedés megértésére, a kreativitásra és a történetmesélésre. E területek mindegyike rávilágít a mítoszok tartós relevanciájára az élet különböző aspektusaira és az emberi interakcióra való megközelítésünk kialakításában. A mitológiai mesék gyakran olyan hősöket ábrázolnak, akik félelmetes kihívásokkal és ellenfelekkel szembesülnek. Megközelítő tevésék elemzésével a modern vezetők értékes betekintést nyerhetnek a hatékony vezetésbe és a probléma megoldásba, beleértve az ellenálló képességet, az alkalmazkodó képességet és a stratégiai gondolkodást. Példa Odysseus története az Odüsszei Odysseiben bemutatja találékonyságát és ravasságát, miközben különböző akadályokkal szembesül haza. Az a képessége, hogy lojalitást kelt a legénységében és kreatívan gondolkodik a problémák megoldásán, mint például a cicokból való menekülés tervének kidolgozása, értékes modellként szolgál a modern vezetők számára. A mítoszok gyakran illusztrálják a kitartás fontosságát és a fejlődést, amely a nehézségek navigálásából ered. A vezetők megtanulhatják, hogyan kell szembenézni a válságokkal, enyhíteni a konfliktusokat, és erősebbek a kihívásokból, ha megértik ezeket a narratívát. Példa Hercules azzal a feladattal, hogy végezze el a 12 munkást, példát mutat a látszólag megküzdhetetlen kihívásokkal való szembenézése szempontjából.
Útja azt mutatja, hogy az igazi vezetés gyakran félelmekkel és kétségekkel szembesül, miközben világos látást és célt tart fenn. A mítoszok belemerültek az emberi érzelmek, vágyak és félelmek összetettségébe. Ezeknek a narratíváknak a tanulmányozásának mélyebb betekintést nyerhetünk saját motivációinkba és viselkedésünkbe, elősegítve a nagyobb empátiát és mások megértését. Például tekintsük a psice és az eros mítoszát, amely a szeretet, a bizalom, a féltékenység és a személyes növekedés témáit vizsgálja. A psice utazásának elemzése feltárja, hogy az erős érzelmek kölcsönhatása hogyan alakíthatja a döntéseket és a kapcsolatokat, kiemelve a sebezhetőség, az empátia és az önbeszerzés fontosságát az emberi tapasztalatokban. A mítoszokon belüli karakterek és helyzetek megértése elősegítheti a mások iránti fokozott öntudatot és empátiát. Ezeknek a tulajdonságoknak a termesztése elengedhetetlen a személyes és szakmai környezetben. Például Midas király története, aki megtanulja a maga neme durva következményeit, értékes leckéket tanít az empátiáról, a döntések következményéről és az alázat fontosságáról. Az ilyen mitoszok tanulmányozására az egyének tükrözhetik értékeiket és felismerhetik cselekedeteik hatását másokra. Elképzelt gondolkodás a mítoszok fantáziadús történetekben, szimbolizmusban és metaforákban gazdagok, amelyek stimulálják a kreatív gondolkodást. Az ezekkel a narratívával való részvétel inspirációt vált ki, és ösztönözheti az innovatív probléma megoldást. Például a mítoszok fantasztikus elemei, mint például a Coyote lakátó képességei az őslakos amerikai folklóréban, vagy az ovidok metamorfózisainak számos átalakulásában inspirálhatják a művészeket, írókat és alkotókat, hogy kitűzd a saját történetmesélésük és művészi kifejezésük határait. A mítoszok struktúráinak és elemeinek tanulmányozása javíthatja a történetmesélési készségeket, amelyek elengedhetetlenek a különböző területeken, beleértve az üzleti tevékenységet, az oktatást és a művészeteket. Például a klasszikus hős utazási kerete, ahogy Joseph Campbell megfogalmazta, lenyűgöző narratív struktúrát biztosít, amely a modern történetmesélésben alkalmazható a regények írásától a vonzó bemutatók készítésében. Ennek a narratív ívnek a megértése felhatalmazza az egyéneket arra, hogy vonzóbbá és hatásosabb történeteket hozzanak létre. A mítoszok gyakran magukba foglalják az egyetemes témákat és archetípusokat, gazdagítva az emberi tapasztalatok megértését és a kultúrák különböző módjait. Például a hős archetípus, amelyet olyan művészek képviselnek, mint Gilgamesh vagy Frodo Baggins, olyan lencseként szolgál, amelyen keresztül megvizsgálhatjuk az életmódunkat, javítva a személyes átalakulások és a közös emberi narratívák megértését. Vessünk véget ennek az előadásnak, hogy felidézzük, hogyan őrizte meg és adták át a mitológiai hagyományokat generációkon keresztül a szóbeli történetmesélésre, az írott feljegyzésekre és a modern médiára összpontosítva. Az átviteli módok mindegyike döntő szerepet játszik a mitoszok folyamatosságának és relevanciájának biztosításában a kortárs kultúrában. A mítoszokat évszázadokon át elsősorban szóbeli történetmesélés útján adták át. A különböző kultúrák, írói közösségeket gyűjtöttek össze, hogy megosszák a kalandokkal, erkölcsi tanulságokkal és kulturális értékekkel teli történeteket, amelyek tükrözik társadalmuk hitét és tapasztalatait. Az orális történetmesélés különböző technikákkal foglalkozott, mint például az ismétlés, a ritmus és a drámai kifejezés, hogy lenyűgözze a közönséget és segítse a memória megőrzését. A történetek megosztásának ez a dinamikus módszere nem csak megőrizte a mitoszok tartalmát, hanem a közösség és a kollektív identitás érzését is magában foglalta. Mivel a mítoszokat számát adták, gyakran alkalmazkodtak a közönség kontextusához és a mesemondó kreatív bemenetéhez,
lehetővé téve a narratívák friss és releváns módosítását. Ez a folyékonyság biztosította, hogy a mítoszok az idő múlásával illeszkedjenek a kulturális és társadalmi változásokhoz. A szóbeli történetmesélés létfontosságú szerepet játszott a közösségi kötelékek és a kulturális identitás előmozdításában. A mítoszok gyakran foglalkoztak a helyi legendákkal, ősi történetekkel és megosztott történetekkel, segítve az egyéneket abban, hogy kapcsolatba lépjenek örökségükkel, és megerősítsék a társadalomba való tartozás érzését. Az írás találékonysága átalakító változást jelentett a mítoszok megőrzésében. A korai civilizációk, mint például a sumériak, az egyiptomiak és a görögök elkezdték dokumentálni mitológiai narratívájukat, biztosítva, hogy ezeket a történeteket megőrizzék a jövő generációi számára. A mítoszokat olyan anyagokra írták, mint az agyagolt tabletták, a papírusz és a későbbi pergamen. Például az Epicov Gilgamesh Taconéforon tablettákon rögzítették, lehetővé téve annak befolyását, hogy a történelem során fennmaradjon. Az írásbeli feljegyzések lehetővé tették a mítoszok terjesztését a lokalizált közösségeken túl, és szélesebb közönséget értek el. Ez a hozzáférhetőség lehetővé tette az ötletek és történetek kultúrák közötti cseréjét, elősegítve a különböző civilizációk közötti kapcsolatokat. Ahogy a mítoszokat más nyelvekre lefordítva és különböző kulturális kontextusokba beépítették, fejlődnek, mégis megőrizték alapvető témáikat, megerősítve az emberi tapasztalások egyetemességét. A mítoszok dokumentációja megalapozta az irodalom fejlődését, befolyásolva az etikus költészetet, a drámát és a filozófiai szövegeket. Az olyan művek, mint a Homer Iliad és az Odissei nem csak a mitikus történeteket ölelik fel, hanem a nyugati irodalmi hagyományok alapszövegeiként is szolgálnak. Ma a mítoszok továbbra is virágzanak az irodalomban, az ősi mítoszok újrameséléseitől és adaptációitól a mitológiai témák által inspirált új műveken keresztül. A szerzők gyakran a mitológiai elemekre támaszkodnak, hogy modern narratívát készítsenek, és ezeket az ősi meséket életben tartsák az új generációk számára. A mítoszok modern értelmezései, mint például Ritz Riordan, Percy Jackson és Antoine Pianch elérhetővé teszik az ősi történeteket a fiatalabb közönség számára, biztosítva folyamatos relevanciájuk fontosságát. A film és televíziós ipar felkarolta a mitológiát, ami számos adaptációt és eredeti produkciót eredményez, amelyek mitológiai témákra és karakterekre támaszkodnak. Az olyan filmek, mint a Troy, a Wonder Woman és az olyan animációs filmek, mint a Disney Hercules újraértelmezik ezeket az ősi narratívák a kortárs közönség számára. A vizuális médium lehetővé teszi a dinamikus történetmesélést, a mítoszokat olyan módon kelt életre, amely bevonja a modern nézők körét, így az ősséges mesék azonnaliak és relevánsak. Az internet felemelkedésének lehetővé tette a mítoszok számára, hogy még szélesebb közönséget érjenek el online platformokon, blogokon, podcastokon és közösségi médián keresztül. Ez a hozzáférhetőség ösztönzi a mítoszok megbeszélését, elemzését és kreatív újraértelmezésére, tovább ösztönözve az narratívákhoz való elkötelezettséget. A digitális korszak lehetővé teszi a kultúrák közötti cserét, ahol az egyének megoszthatják és felfedezhetik a különböző kultúrák mitológiáit, növelve a történetek és témák sokféleségének elismerését világszerte.